Nem hagy nyugodni az az érzés, hogy az elmúlt hónapokban tettem meg a legtöbbet a hazámért, de a legkevesebb eredménnyel. Fél éve még alig vettelek észre a bokrok között. Lám, hogy szárba szökkentél azóta? Fél év. Tényleg csak ennyit telt el? Miért van az, hogy visszafelé valahogy összesűrűsödik az élet? 40 év a politikában, sikerekkel és kudarcokkal. Hogy elrepült? Amikor a kudarcok megszaporodtak, és a rendet rendetlenség söpörte el, ide bujdokoltam. Talán saját magam elől is. Aztán valaki számított rám, és én mentem az első hívószóra. Igen, tisztelt gróf úr. A hazánk elveszejtői elleni küzdelemben nagy szükségünk van őre. Kérem, mielőbb csatlakozzon hozzánk. Maradok tisztelettel, gróf Teleki Pál. ...1918 tavaszán a magyar politikai elit nagyobb része már tisztában volt azzal, hogy a háború vereséggel végződik számunkra. De a háborús propagandával csak kevesen mertek nyíltan szembeszállni. Köztük volt filmünk két főszereplője, gróf Teleki Pál és gróf Aponyi Albert. Miután minden kísérletük kudarcba fulladt, hogy az ország véget vessen az önpusztításnak, amíg lehet, 1918 őszén mindketten háttérbe vonultak, hogy aztán egy évvel később már együtt próbálják meg a lehetetlent, jobb belátásra bírni a győztes antant hatalmakat a majdani béketárgyalásokon. Filmünk az emblematikus vörös térkép a Carte Rouge születésének körülményeitől követi az eseményeket. Teleki Pál 1917 telén meglehetősen borulátóan tért vissza az olasz frontról, ahol önkéntes térképész főadnagyként szolgált. Balsejttel meggyötörték, a háborút elveszítjük, és a monarchiát, benne Magyarországgal, széttépik a győztesek. Visszavonult kedves kúriájába hű segédjével, családja ekkor már Svájcban volt, és haladéktalanul munkához látott. Térképet szerkeszteni minél előbb, amellyel a népesség nemzetiségek szerinti eloszlását tesszük láthatóvá a Kárpát-medencében, megelőzendő a szabadrablást. A csendes kúria életre kelt. Jöjjön be, kérem. Holnapra vártuk. Tudom, de sajnos a frontszállítmányok miatt teljesen felforgatták a menetrendet. Holnapra nem volt vonat. Pedig már készültünk fogadni önt. Hogy talált ide? Nincs messze az állomás. A fiatalember pedig segített. Erre parancsoljon.
Gróf úr, a házvezetőnő megérkezett. Hallottam, mi történt, sajnálom. Jó napot. Auerbach Viktória. Kedves Viktória, az inasom majd felkíséri a szobájába. A kisasszony, hogyha elhelyezkedett, akkor megkérem, mutassa be Matildnak. Ő a szakácsnőm. Endre? Igen, gróf úr? Kedves jelenség, nem? Kétségkívül, gróf úr. Azért valamit nem értek. A méltóságos asszony, mielőtt elutazott Svájcba, mindenképpen gondoskodni akart egy házvezetőnőről. Nem tudtam lebeszélni. Aztán közölte, hogy talált valakit, aki jó lesz. Egy tapasztalt, 50 év körüli testes asszonyt. Hát ő nem ilyen. Azt azért tapasztaltam én is, hogy a hölgyek észjárása olykor igen nehezen követhető. Na, erről beszélek. Jó, folytassa. Igen, gróf úr. 1918. szeptemberének végén Bulgária összeomlott. Ezzel a balkáni front megnyílt az előrenyomuló Antant csapatok előtt. Adja ide azt az újságot. Valami baj van, gróf úr? Baj? Van baj. Tragédia. Elveszítettük a háborút. Nyavajás bolgárok. Kérem, azonnal üzenjen Budainak, Popovicsnak és Kogutovicnak, beszélnünk kell. Igen, uram. Hová küldjem a leveleket? Popovicsot a minisztériumba keressék meg, Budainak a Központi Statisztikai Hivatalba, Kogutovicnak pedig a Földrajzi Intézetbe menjen a levél. Igyekezzenek, minél hamarabb beszélnünk kell, most minden perc számít az országnak. Értettem, gróf úr. Így elbukni. A bolgárok fegyverszünetet kötöttek, és kiléptek a háborúból. Teleki egyre inkább felismerte, hogy szüksége lesz a térképre. Köszönöm, hogy eljöttek, uraim. Tudom, hogy az illem más diktálna, de rendkívül sürget minket az idő. Hagyjuk a formalitásokat, gróf úr. A helyzet sokkal súlyosabb annál, mint hogy ilyenekkel bíbelődjünk. Különben is mi magyarok mindig mindenhonnan elkésünk. Nem is tudtam, hogy ennek a dekadens firkásznak így nagy tisztelője. Adinak nem mondanám, de ha szabad kérdeznem, honnan ismeri az életművét? Attól, hogy bolond. Még lehet igaza. Hiszen bolond. Sőt, tébolyult időket élünk. De ezért is kérhetem önöket ide. A bolgárok összeomlása magával rántott minket is. A számok nem hazudnak, nem bírjuk tovább. Amit Tisza megjósolt, bekövetkezett. A monarchiának vége, nem fogják hagyni, hogy katolikus király maradjon itt Európa közepén. Talán megmaradhatunk, kell egy kultúrnemzet Közép-Európában Clemenceauéknak. Az illúziók korának vége, miniszter úr. Holmi történelmi jogra hivatkozni felesleges. Nem kedvelnek, és fel fognak darabolni bennünket. Fel kell készülnünk arra, hogy Wilson elnök elképzelései alapján csak a többségében magyar lakta területeket ajánlják fel. Na de melyik a többség? Honnan fogják ezt tudni? Ezért vagyunk itt. Budai igazgató úr a KSH részéről fog pontos adatokat szolgáltatni. Emellett Kogutovic Károlyra, Bátki Zsigmondra és Littke Aurélra, mint kitűnő geográfusokra. Mindenképpen szükségünk lesz. A cél, hogy valós ismereteink legyenek az egész országról. Csak az ész és a tudomány eszközeivel tudunk majd érvelni. Mára tudunk egyáltalán. Kogutovic és a többiek szerkesztenek egy vázlatot arra nézve, hogy hogyan lehetne megrajzolni a lehető legpontosabb néprajzi térképet. Majd pedig kiválasztjuk közülük a legjobbat. Nekem már van is egy kész vázlatom. Apunyi? Apunyi hol van? Vidéken. Rá most még nem számíthatunk. Pontosan mire van szüksége? Miben segíthetek? 30 emberre. És információkra. Hol lesz a központ? A KSH-ban elférünk. Na igen, ott van elég hely. Csak kicsit át kell alakítani a berendezést. Illetve az iparművészeti főiskolára is tudunk menni.
Ebben Popovics miniszter úr tud nekünk segíteni. Köszönöm, uraim! A gróf úr pessimizmusát túlzónak tartom. Nem bízom a franciákban, de Clemenceau nem akarhat megsemmisíteni bennünket. Szeretném, ha igaza lenne, miniszter úr. Mindenképp fontos lenne hiteles térképpel bizonyítani a valós helyzetet. Félek, a valós helyzet dokumentálása másnak is eszébe juthat. Szép húsvét vasárnapot, gróf úr. Magának is, Endre. Mi ez a kis páritól? Szatmári Pálinka, gróf úr. Viktória küldi, az ő édesapja készítette, igazi gyógyszer. Igen? Egészségére, gróf úr. No, tényleg ez a legfinomabb gyógyszer. Viktória hol van? Matildal beszéli meg az ebédet. Mondja meg neki, ha befejezte, várom. Igen, gróf úr. Jó reggelt, gróf úr. Hivatott. Kedves Viktória, az édesapja gyógyszere nagyszerű, köszönöm. Hol is él a családjuk? Szatmárudvariban. Nagyon kedves falu, a Szamos mentén. Szamos mentén sokat vadásztam fiatal koromban, túzokra. Aztán néha medve lett belőle. Az egyik egyetemi társam Szatmárnémetiből való volt, gyönyörű vidék. De foglaljon helyet, kedves Viktória. Megkínálhatom én is valamivel? Mit szólna egy kis tojáslikőrhöz elvégre? Húsvét van. Jaj, gróf úr, köszönöm, nem. Vissza kell mennem a konyhába. Egészségünkre. Áldott húsvétot. Gróf úr. Igen? Mondja meg Budainak, hogy több adat kell. És gyorsabban, ha kérhetem. Értettem. Igazán jó ötlet volt maguktól ez az ábrázolási módszer. Ilyen részletes térképe senkinek sem lesz. Reméljük, hogy meggyőzi majd a döntéshozókat. Szeretném hinni, gróf úr, hogy igaza lesz. De a lelkesedésünk kevés. Ha nem adnak rá módot, hogy megmutassuk az új térképünket. Nem szoktak sietni a vesztes hatalmak meghallgatásával. A béke mielőbbi megkötése mindenkinek az érdeke. Ez előbb-utóbb meg fog történni. Nekünk meg fel kell készülnünk rá. Ezért kell ez a térkép. De sajnos mások is szeretnék meggyőzni a győzteseket, és ehhez a hírek szerint bármilyen módszert hajlandóak bevetni. Úgy véli, hogy akár nemtelen eszközt is? Pontosan erre célzok. Sajnos fel kell készülnünk erre is. Azért óva inteném magunkat, hogy hasonló eszközökkel éljünk. A mi térképünk nem csaláson, hanem pontos, reális számításokon alapul. Ha csaláson érnének minket, az csak súlyosbítana a helyzetünket. Attól tartok, gróf úr, hogy az ellenérdekelt feleknek nincsenek átlásaik. Gróf úr, kezeskedem, hogy a mi térképünk hiteles lesz. És bízom abban, hogy ez még előnyünké válhat. 1918. októberében a reménytelen hadihelyzet és az egyre növekvő belső elégedetlenség arra késztette az ekkor már csak névleg létező monarchiát, hogy fegyverszünetet kérjen. A Károlyi Mihály körül tömörülő politikai erők az utcai megmozdulások élére állva kirobbantották az úgynevezett őszi rózsás forradalmat, majd kikiáltották a köztársaságot. Az új kurzusért nem mindenki lelkesedett. Súlyosbította a helyzetet, hogy az elszakadni szándékozó nemzetiségek az ország egy jelentős részét megszállva tartották. Gróf úr, postája érkezett. Gratulálok a rendkívül tehetséges Károlyi kormánynak. Ide jutottunk. Kellett nekünk forradalom. Gróf úr, a csomag Erdélyből érkezett.
az atya úristen, ez és hogy került ide? Kocsin érkezett, a sofőr hozta fel. Na de kérem, nem szerencsés, hogy ide akárki bejöhet. Biztosíthatom róla, gróf úr, hogy illetéktelen ember nem jöhet ide be. A sofőr szólt, hogy Nopcsa báró úr küldte. Tehát ezek hazudnak. Szinte egész Erdélyt románnak jelezték. Nem lesz ez így jó. A románok jóval előttünk járnak, és ez biztos nagy lendülettel terjeszteni fogják. Szükségünk lesz egy kisebb térképre is. Jó, kérem, üzenjen Budainak, hogy a KSH épületében találkozunk. Kogutovicsal és Bátkival mi is oda megyünk. Mikorra megyünk, uram? Minél előbb, akár még ma délután. Igen, gróf úr. Az, hogy a románok is bizonyítékokat próbálnak fabrikálni hazugságaik alátámasztására, sőt, elképesztő betöréseik igazolására, valószínűsíthető volt. De nyilvánvalóvá akkor vált, amikor Nopcsa Ferenc, a kéteshírű kalandor etnográfus is kénytelen volt menekülni a románok elől. Az ő hasznos információi egyértelművé tették, hogy telekieknek sietniük kell. Uraim, Nopcsa bárónak köszönhetően megszereztünk egy román térképet, amelyen Erdélyben enyhén szólva is elsőprő román többséget jeleznek. Biztos információink vannak arról, hogy ezzel a térképpel szándékoznak elárasztani egész Európát. Egyébként a térkép nem rossz, mármint szakmailag. Foglaljanak helyet, uraim! Úgy értem, hatásos. Régi fogás, hogy a térkép készítője a saját nemzetét pirossal jelöli be, így erősítve a térkép üzenetét a befogadónak. De hiszen mi is így csináljuk. Remélem nem gondolja, hogy ez is hatásvadászat. A világért sem, igazgató úr. A piros szín használata természetes, mert lényegre mutató. Javaslom, fejezzük be ezt a témát. Amiért összejöttünk, az a kialakult helyzet. A mi térképünk védelmében a lehető legpontosabb statisztikai adatokra van szükségünk, igazgató úr. Teljes létszámmal ezen dolgozunk. Remélem rövidesen újabb adatokkal szolgálunk. Volna egy javaslatom. Koncentráljunk most egy kisebb térképre, amely könnyebben kezelhető és jobban másolható. Rendben. Most az a legfontosabb, hogy mindent megtegyünk az igazunk érdekében. Különösen emiatt kell mindent úgy csinálni, hogy a nagyhatalmak is meg legyenek győzve. Mindent? Mindent, gróf úr. Még annál is többet. Látható, hogy a románoknak nincsenek aggályaik. Tessék! Hozom a gyógyteát. Ebből sokat kellene inni a gróf úr. Üdvözlöm, asszonyom. Báró Nopcsa Ferenc vagyok. Én segítek a gróf úrnak. Ő Viktória, a házvezetőnőm. Köszönöm, kedves Viktória. Régen láttam a méltóságos asszonyt. Ő jól van? Svájci rokonainál tölt el egy kis időt. Nem is árt ebben a járványos helyzetben egy kis hegyi levegő. Értem. Valóban az jót tesz. Bírja még, gróf úr? Muszáj, muszáj. A románok már 3 térképet kiadtak. Az nem is biztos, hogy baj. Miről beszél maga báró úr? Hogy nem baj? Biztos információim vannak arról, hogy tévesek az adatok. Így inkább egymást gyengítik. Látja, ezért alkalmaztam, hogy ilyen hírekkel szolgáljon. Végül is senki sem ápol jobb kapcsolatot az oláhokkal, mint maga. Na jó, dolgozzunk tovább. 1919 márciusára Károlyiék helyzete egyre reménytelenebbé vált. Egyezkedés kezdődött a szociáldemokraták balszárnyával, sőt az időközben Kun Béla vezetésével megalakult kommunista párttal. A kommunisták szociális ígéreteikkel maguk mellé állították a munkásság nagy részét és a nincstelen tömegeket. Időközben nyilvánosságra került az Antant úgynevezett VIX jegyzéke, amely szinte szabad kezet adott az ország megszállására. Károlyi képtelen volt úrrá lenni a helyzeten. A hatalom Kun Béláék kezére került, akik március 21-én kikiáltották a tanácsköztársaságot. A proletár diktatúra és vele a vörös terror sötét időszaka következett. Endre!
Igen, gróf úr? A proletariátus a mennybe ment. Na, csomagoljon, azonnal indulunk. És hová megyünk, gróf úr? Svájcba, de amilyen gyorsan csak lehet. Svájcba, és mit csinálunk ott? Megvárjuk, még vége ennek a kumbélás őrületnek. Nem tartott sokáig. És utána visszajövünk, gróf úr? Természetesen, nekem itt még sok dolgom van. Igen, gróf úr. Mélyen tisztelt gróf úr, arról értesültem, hogy bátyám a románok börtönében van, édesanyám pedig súlyos beteg. Nekem kötelességem, hogy mellette legyek. 1918 őszén, amikor teljesen egyértelművé vált, hogy elvesztettük a háborút, úgy éreztem, már nem tudom befolyásolni az eseményeket. Tehetetlenül sodródunk a káosz felé. Nem akartam asszisztálni a fantaszta Károlyi hatalomra jutásához. Inkább bezárkóztam budai lakásomba. Így sem volt egyszerű végignéznem, hogyan rohan a forradalom a végzetes vörös diktatúrába. Szerencsére családomat sikerült idejében Eberhardi birtokunkra küldenem. De most már nekem is menekülnöm, sőt, bujkálnom kellett a kommunisták elől. Kalandos hetek után végül hazaérkeztem. Kitűnő helyekre vezetem. Látta már Budapestet éjjel, jöjjön velem, tekintsen csak széjjel, ne töltse az éjszakáit alva, így lesz ennek Pestről is fogalma. Nem kell a nap ragyogó sugár, a bekedve vágyom a közös éjszakára, azért zengem teli tüdős kéjjel. Ilyen szép Budapest, édes a szívva. 1919 őszén, bár túl voltunk már a kommunista diktatúra borzalmas hónapjain, még nem éreztem igazán késztetést arra, hogy bekapcsolódjak a politikába. Nem sikerült konszolidálni a helyzetet. Nem volt remény arra, hogy szót értsünk az Antanttal, amíg az egymást váltó kormányokkal szemben bizalmatlanok voltak. Aztán jött Teleki levele, meg a hír arról, hogy valamiféle vezető szerepet szánnak nekem a majdani békedelegációban. Így elhagytam búvóhelyemet, és bekapcsolódtam az előkészítő munkákba. December 8-án már Huszár Károly miniszterelnök úrtól és Horthy Miklós fővezér úrtól kaptam megbízást a békedelegáció vezetésére. Az utazást Párizsba január elejére terveztük, Teleki etnográfiai térképével a zsebünkben. A Teleki-féle vörös térkép, avagy carte rouge, a korabeli magyar földrajz és történelemtudomány egyik legfontosabb vállalkozása volt. Az Aponyi Albert vezette magyar békedelegáció ezt a térképet is magával vitte Párizsba 1920-ban, hogy meggyőzze a döntéshozókat az igazságosabb békéről. Az uraknak? Magyar politikus aligha kapott nagyobb feladatot a 20. században, mint hogy képviselje hazája érdekeit a vesztes első világháború és az 1918-19-es forradalmi időszak után a párizsi béketárgyalásokon. Bocsánatot kérek a zavarásért, gróf úr. Kogutovic úr, ön nem zavar. Mondja csak, foglaljon helyet. Köszönöm. Bizonyára a gróf úr is tudja, hogy készül egy új térkép, sőt, tulajdonképpen már kész is van. Teleki gróf úrral abban állapodtunk meg, hogy a méretei miatt nem lenne szerencsés azzal előállni a tárgyalásokon. Erre Teleki gróf úr térképe tökéletesen alkalmas. Az ön térképére is még szükségünk lesz később. Ebben biztos vagyok. Igen, valószínű, hogy küzdelmünk az igazunkért még hosszú ideig fog tartani.
Sok sikert kívánok, gróf. Köszönöm. És az alázatos és alapos munkáját is, Kogutovic úr. Kogutovic úr, legyen szíves? Kérdések merültek fel bennem. Igen, erre már én is felfigyeltem. Társaságunk külön vonaton indult el Párizsba. A magyar útvonalon minden nagyobb állomáson valóságos néptömegek jelentek meg a várócsarnokban. Az a bizalom és reménykedés, az a lelkesedés valósága a szívünkbe markolt. Hiszen mi nagyon jól tudtuk, hogy a legcsekélyebb alap sincs ilyen remények alátámasztására. Hogy épp ellenkezőleg, mi már tulajdonképpen bevégzett tényekkel állunk szemben, s kilátástalan próbálkozásunk csupán egy kínos lelkiismereti kötelesség teljesítését jelentheti. Júlia, mit keresel te itt? Vigyázz magadra, apa. Szeretlek. Én is szeretlek. Vigyázzatok magatokra. Indulás most már. Kérem, kísérje a kisasszonyt haza. Rendben, uram. Tudtam, hogy nem uralkodhat el rajtam a nyomasztó gondolat, hogy mire vállalkoztam. Egy vesztes világháború és a zavaros forradalmi időszak után kell képviselnem a magyar érdekeket a párizsi béketárgyalásokon. Időnként kétségek merültek fel bennem. Vajon nem volna-e csak ugyan helyesebb akként cselekedni, hogy a Párizsban elénk terjesztendő békefeltételeket egyszerűen minden további tárgyalás nélkül aláírni? Alapos megfontolás után azonban ezt az ideát mégsem követhettük. Az ilyen dolgokban abszolút bizonyosság nincsen, és még a legcsekélyebb sikerre való kilátás is arra kötelezett bennünket, hogy legalábbis megkíséreljük azt, hogy valamit elérjünk. Mit gondol? Van esély? Attól függ, mit kívánunk elérni, gróf úr. Barátok és erőhiány mostani határainkat nem fogjuk tudni megőrizni. Harcolnunk kell a végsőkig. De ha már eldöntötték, hogy ők a vadászok és nekünk csak a zsákmány szerep jutott, úgy ez egyenlőtlen harc lesz. Lehet, grófom, lehet. De talán az ön térképe jobb belátásra téríti őket. Legyen igaz a gróf úr. Megérkezésünk után ezért írtam Clemenceaunak, hogy kérjük a szóbeli tárgyalás engedélyezését, és nem csupán a békefeltételek egyszerű közlését. Erre nem jött egyéb válasz, mint a meghívás, jelenjünk meg a Kadorzén a békefeltételek tervezetének átvételére. Ott aztán közölték, hogy másnapra várják a választ. Clemenceau szó szerint ezt mondta nekem. Holnap meghallgatjuk önt, de vitáról szó sem lehet. Ez vérlázító. Egy hete itt vagyunk, és most adják ide, amire holnap várnak választ. Tudja, grófom, sokáig vélekedtem úgy, hogy a további veszteségek elkerüléséért el kell fogadnunk a feltételeket úgy, ahogy vannak. De látva, hogy szinte fogolyként tartanak minket, kötelességemnek érzem, hogy megvédjem a becsületünket. De egy napot adtak. Mit tehetünk? Van egy teljes napunk és egy éjszakánk. Gróf úr, szükségem van a térképeire. Arról voltak információink, hogy az Antant képviselők véleménye nem teljesen egységes a ránk kényszerítendő békefeltételekről. Telekinek jó kapcsolatai voltak az amerikaiakkal. Kérte is a segítségüket néhány hónappal korábban, de visszautasították. Ellenségek voltunk. Valójában csak magunkra számíthattunk. Egész éjjel és délelőtt is lázasan dolgoztak munkatársaim, miközben én igyekeztem azt a sok mindent, amit el kell mondanom,
lehetőleg rövid formába önteni, áttekinthető módon felépíteni. Azonban sem francia, sem angol nyelvű írásbeli fogalmazványt nem készítettem. Sejtettem, hogy ezen a két nyelven kell majd beszélnem. Képtelen voltam magamra erőszakolni az íráshoz vagy diktáláshoz szükséges nyugalmat. Csak a beszéd váza volt meg. Jól átgondoltam az alaphangot is, amelynek beszédemen végig kell vonulnia. Semmi érzelgősség, semmi hivatkozás a győzők nagy lelkűségére. Egyáltalában semmiféle érzelmi megnyilatkozás. Csupán a tények száraz, lehetőleg világos feltárása. Hathasson maga az ezekben rejlő pátosz. Bethlen szavaival élve, olyan volt az egész, mintha temetési szertartáson vennénk részt. Amikor a megjelölt órában a terembe léptem, mégiscsak rám nehezedett a számomra egészen szokatlan helyzetnek a súlya. Hiszen ezúttal olyan hallgatósághoz kellett szólnom, amelyben a rokonszenvező elemnek legkisebb töredéke sem volt felfedezhető. Talán még egy kis adag közönyösség is vegyült a barátságosnak éppen nem mondható érzelmekbe. Figyeltem a reakciót, de rezzenéstelen tekintetekkel találkoztam. Átfutott rajtam. Súlytalan lennék. Clemenceauval állottam szemtől szembe. Ő nem árult el különösebb érzelmeket, de a terem homályában részben rossz akaratú komor, részben gúnyoros mosolygó arcok meredtek felém. Igazán nem lehettek kétségeim az iránt, hogy milyen fajta előítélettel fogják szavaimat fogadni. Mi alatt angolul is szóltam. Lloyd George egy cédulát juttatott el Clemenceauhoz, amelyet az utóbbi, bár látható kedvetlenséggel, de mégis igenlő fejbólintással Lloyd George felé nyugtázott. Kíváncsi voltam, mit jelent ez a közjáték. Ám magyarázatot csak később kaptam. Szavaim végeztével érezhetően eltérő reagálásokat tapasztaltam. Clemenceau láthatóan még mindig feldúlt volt Lloyd George akciójától, de udvarias hangon köszönte meg felszólalásomat. A többiek élénk társalgásba kezdve vonultak ki a teremből. Én úgy éreztem magam, mint az elítélt, aki az utolsó szó jogán beszélhetett. Midőn Lloyd George mindenki megrökönyödésére kérdéssel fordult hozzám. Hirtelen belém villant, hogy ott lapul a zsebemben Teleki térképe, és én a beszéd hevében erről teljesen elfeledkeztem. Intettem Telekinek, hogy együtt mutassuk meg a térképet. Bizony, Lloyd George-nak köszönhetem, hogy a fő ütőkártya kiterítetett. Persze, nem sok eredménnyel jártunk vele. Lloyd George a végén még odasúgta nekem. Nagyon ékes szólóan beszélt. Mire én azt feleltem. Ha szavaim ékes szólóak voltak, úgy az nem az én érdemem. Maguk a tények beszélnek ékes szólóan. Hát igen, rés sikereket elértünk. Egyértelműen látszott, hogy az angolok és az olaszok, tám beszédem hatására, átértékelték eddigi véleményüket és szimpátiával közeledtek. De a tervezett békeszerződés egész kártyavára összedőlne, ha bármilyen változtatásba belemennének. De ez már a hátunk mögött történt. Ott, akkor, Franciaországban egyéb teendőnk már nem akadt. A részletes viszontválaszt, amellyel a velünk közölt békefeltételekre reflektálnunk kellett, már Budapesten kellett kidolgoznunk. Így tehát 10 napos tartózkodás után, január 18-án elindultunk hazafelé. Bonsoir, monsieur. Bonsoir.
Foglaljon helyet, miniszter úr. Hallgatjuk. Uraim, tartozom önöknek azzal az információval, hogy Huszár Károly miniszterelnök úr megbízásából tárgyaltam Párizsban a francia pénzügyi körök néhány jelentősebb képviselőjével. Természetesen a legnagyobb titokban. Érdeklődésük a magyarországi befektetések iránt egyértelműnek mondható. Meggyőződésem, hogy ez a tény segített minket a békeszerződés számunkra kedvező feltételeinek változtatásában is. De nem gondolja, hogy illet volna minket is bevonni a kormány ilyetén lépéseibe? És Clemenceau tudott erről? Engem úgy tájékoztattak, hogy nem. Ha ez a színfalak mögött történt, akár még ártat is a törekvéseinknek. Minden esetre köszönjük, hogyha késve is, de tájékoztatott minket miniszter úr. Kötelességemnek éreztem. Ide jutottunk. Most mi lesz? Nincsenek túl jó érzéseim, gróf úr. Ezt a csatát nem lehetett megnyerni. Ezzel szembe kell néznünk. De a harc még nem ért véget, csak más eszközökkel kell vívnunk. Rengeteg munkával, lemondással, összefogással. A sötétség csupán a fény hiánya. Nem biztos, hogy látni fogjuk ennek a végét. Mi csak téglák vagyunk ebben a történetben. Lesz majd utánunk is, aki építeni fogja. Rajtunk annyi múlik, hogy legyen mit. Igen. Hosszú lesz még ez a tél. Uraim, elnézést, egy zsurnalista, Petkovics István, az Esti Hírlaptól. Kérem, fogadják őt. Üdvözlöm az urakat, jó estét kívánok. Gratulálok, gróf úr, kiváló beszédet mondott. Egészen biztos vagyok benne, hogy pozitív hatásai lesznek az angol politikának a mi helyzetünkre nézve. Lloyd George talán hatni tud Clemenceaura, és talán az olaszok is segítenek nekünk. Én ehhez nem akarok vérmes reményt főzni, de ígérem, hogy minden rendelkezésünkre álló eszközt fel fogunk használni igazunk bizonyítására. Most ennyit mondhatok. Köszönöm szépen, gróf úr. Attól tartok, gróf úr, otthon valami mást kell mondania. Úgy tudom, sokan várnak minket az állomáson. Mire gondol? Szerintem nem hitegethetjük őket. Hitegetni? Hisz ön mondta az imént, hogy a harc még nem ért véget. De Nagy-Magyarország véget ért. Ez a realitás. Nekünk azért kell harcolnunk, hogy egyáltalán életben maradjunk. De az emberek azt várják tőlünk, hogy véget vessünk ennek a rémálomnak. Azért bíztak meg bennünket ezzel a küldetéssel. Nem állhatok eléjük azzal, hogy minden elveszett. De egyszer számon kérik rajtunk a mondatainkat, cselekedeteinket, gróf úr. Ez az ország azért 1000 éves, mert hitt a saját erejében, és ezt a hitet nem szabad elveszítenie. Meg azért, mert mindig képes volt szembenézni a cselekedeteivel, mondataival. Ezért mondtam, hogy a harc még nem ért véget. Uraim, kicsit visszavonulok. Amikor elmentem innen, megígértem önöknek, hogy bármi legyen, a nemzet méltóságán csorba nem fog esni. Ezt az ígéretemet eddig megtartottam, és minden körülmények között meg fogom tartani. Nem a könyörületességre appelláló, nem a szomorkodó, nem a kegyelmet kérő nemzetnek, hanem az élni akaró, a maga igazának tudatában levő olyan nemzetnek képviselőjeként léptem fel, amelynek lehet sok megbánnivalója, de szégyelnivalója nincs. Trianon gyászos napján, magyarok. Testvéreim, ti szerencsétlen, átkos, rossz csillagok alatt virrasztva járók. Ó, nézzetek egymás szemébe nyíltan s őszintén, s a nagy-nagy sír fölött ma fogjatok kezet,
s esküdjetek némán, csupán a szív veréseivel, s a jövendő hitével egy nagy esküt, mely az örök életre kötelez. A munkát és a küzdést hirdeti, és elvisz a boldog föltámadásra. Nem kell beszélni róla sohasem, de mindig gondoljunk rá. A vörös térkép története mégsem ért véget 1920. január 16-án. 3 évvel később Teleki levelet kapott Amerikából. Mélyen tisztelt, drága barátom! Rendkívül nagy örömömre szolgál, hogy ezt a levelet elküldhetem önnek. Végre magunk mögött tudhatjuk azokat a keserű éveket, amikor az országaink ellenségnek tekintették egymást, és nekem elutasítással kellett reagálnom akkori kérésére, holott tudtam, hogy térképe nagyszerű, szándékai pedig egyértelműen korrektek. Felejtsük el azokat az időket, barátom. Nagy megtiszteltetés számomra, hogy én közölhetem most önnel a hírt, miszerint az Amerikai Földrajzi Társaság tudós grémiuma kiadásra érdemesnek nyilvánította a vörös térképet, és utasította a Térképészeti Intézetet annak sokszorosítására. Szívből gratulálok. Remélem jó egészségnek örvend, és rövidesen újra személyesen köszönhetem az államokban. Addig is megkülönböztetett tisztelettel üdvözlöm. Isaiah Bowman, az Amerikai Földrajzi Társaság elnöke. Well, now what I'm to talk to you about. Of course, it's my own country. Our nation rendered to Europe, and especially to Central Europe, and to Western Christianity as a whole, the greatest possible services, making a firm stand for a century and a half against the invasion of barbarians, Tartars first, Turks afterwards, who threatened the then already existing treasures of civilization with destruction. Now we have been rewarded for all this by the Trianon Treaty, which took away from us 2/3 of our population. Hungary, who had been a country, a thriving country, I might say a powerful country, with 20 million of inhabitants, has been reduced in territory and has been reduced in number to somewhat over 80 million of inhabitants. And if you are told that these were alien races who have been made free by being severed from Hungary, then all I can answer is this. They never have been asked whether they are willing to be taken away from us. They were, as President Wilson put it, driven as so many cattle from one stable to another one. And the message which I send to you is this, that even in this our reduced state, even in this state of utter misery and dejection, we are mindful of our duties towards humanity, and here, taking part in the work of the League of Nations, we are doing our best in the interest of goodwill among the people and among nations. If you hear Hungary mentioned, don't think only of all the picturesqueness which is talked about in connection with her, but think of her historic performances, think of the fearful struggle which a nation destroyed by the most iniquitous peace treaty that ever has been concluded has to achieve in order to preserve her national energies, in order to be able to perform other feats of intellectual
advance and of moral strength on behalf of humanity in order to fill the place in the world for which Providence has ordained her. And now I say goodbye to you.